Vigyázzanak, az autók zárulnak. Üdvözlünk utasainknak! Ez az M2-es metró a déli pályaudvar felé. A pillangó utca következik. Az ajtók a jobb oldalon. Welcome on board. This is Metro Line M2 to Daily Payaludvar. Doors will open on the right. Puskás Ferenc stadion következik. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Átszállhatnak regionális és távolsági autóbuszokra. The next station is Puskás Ferenc Stadion. Doors will open on the left. Spaces for regional and long-distance buses. Puskás Ferenc stadion. A keleti pályaudvar következik. Átszállhatnak az M4-es metróra. The next station is Keleti Pályaudvar. Change here for Metro Line M4 and railways.
Keleti pályaudvar. Ez az M2-es metró a déli pályaudvar.
mi saltajnátok? Railjet Express vonat indul, Hegyeshalom, Pécs, Salzburg útirányon át, München Hauptbahnhofra 7 óra 40 perckor a 9. vágányról. A vonat Hegyeshalomig csak Budapest keletről, Tatabánya, Győr és Mosonmagyarók állomáson áll. A vonat belföldi utazása helyjegyváltása mellett lehető igénybe. Nemzetközi forgalomban helyjegyváltható. A vonat átmegyekében elmehető igénybe. A személykocsik számozása a terén 21-es számmal vezérlődik. Seat reservation may be purchased for international destinations. This train can be used because the number of beverages is warm at the beginning of the S80-as személyvonat indul Gödöllőre 3 perc múlva a 10. vágányról. Kérjük, szálljon fel vonatra! Felhívjuk szíves figyelmüket, hogy a személykocsik ajtajai automatikusan zárulnak. Kérjük az utasaikat, hogy a felmontívánkból eredő balesetek megelőzése érdekében fokozott figyelemmel közlekedjenek. Ilyen 85-ös Márta Interrégió vonat érkezik Gyöngyös felől a 8. vágányra. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak. Így 60-as gyorsító személyvonat érkezik Szolnok felől a 7. vágányra. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak.
tiszta, gyorssebes vonat indult Halmazújvárosba 7 óra 45 perckor a második vágányról. A vonat csak dögölő, 60, 10-es koroszkó, bizonyúan egyek Hordoványi Halason és Hordoványi. S60-as személyvonat indul Zsűjsávban 7 óra 50 perckor a hetedik vágányról. A vonat minden állomásban is megálló helyen van. Az első vágányról a szerelvényt kihúzzák. A vágánymerem kérjük vigyázzanak. Van 4 perc, nyugi. Déldzsed Expresszon indul Hegyes Hajnalon, München Hauptbahnhofra 3 perc múlva 9. vágányról. Kérjük, szálljanak fel! Felhívjuk szíves figyelmüket, hogy a személykocsik ajtajai automatikusan zárnak. Tisztelt utasaink! Felhívjuk szíves figyelmüket, hogy a vasútállomás utasforgalom részére megnyitott területén elektronikus megfigyelőrendszer működik. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy a 9. vágány mellett található üzleti várótermekben változatos ételesítőn kívánatta várjuk Önöket. A szolgáltatásra meghatározott terepekkel rendelkező díjmentesen, így további utasaink 2990-től megfizetése mellett elérhetők. A díjmentes felépés biztosító díjmentes vállalatájánál kifejezett változtató módosítja. Köszönjük figyelmüket! Azán siessé! Rögtön.
út, Tököli út. Nem az érdekében, hanem inkább ahhoz. Neki simán meg tudok ezt